Mindenkit legyőzhet, mutatja erőnket. A magyarok előnyel, míg a címerünk rajta csak előre. Eljött a meccs napja, remeg az öltöző fala. Kint 10 000-ek várják, hogy kezdődjön a csata. A csapat, mint rosszék összehoztak a pályán, és kívül egy válogatott osztak. Összeölelkezve tüzelem őket harcra, és büszkén tekintek minden tűzben edzett arcra. Itt mindenki számít, a szívünk együtt dobban, csak együtt sikerülhet, ha mi akarjuk jobban. Irány egy csatatér, seregem át, kivezetem, hogy dolgozzunk egy újabb történelemkönyv fejezeten. De szeretem, ahogy itt a mesem bemelegít a tábor. Ilyen zenekarra, bármilyen koncerten, bárhol. Nem bánom, hogy nem amatok az erősségem. A 11-et itt mindig 12-nek érzem. Hát kértem, veletek mi a lehetetlen? Legyen ez az éjjel is felejthetetlen. Mindenkit legyőzhet, mutatja erőnket. A magyarok előnyel, míg a címerünk